július 29-én született, már reggel bementünk a kórházba, de hát csak nem akart megszületni, ugye, mert amikor kifelé kellett volna jönni neki, akkor mindig fölfelé akart menni, úgyhogy az orvosok segítettek egy kicsit, hogy megtalálja a helyes utat, és így hát már délután volt 4 óra körül. 2 helyet voltunk a bölcsődébe elvinni, át az eltentési időszakon, mert ugye a második emeleten volt a bölcsőde, és ő beült a sarokba, a nagy járókkal sarkába, az összes játékot oda magának begyűjtötte, és nem adta oda a többieknek, de nem volt különben semmi baj vele, de nem akarta a többiekkel játszani, vagy ilyesmi. Egy kis piros bicikli, meg még egy bicikli volt, akkor rendszerint ő ült rajta, azért meg hátulra állt, és úgy hajtott a kőbe. És aztán egyik alkalommal ugye a lépcsőnél nem vigyázott, és leesett, és akkor sírt nagyon, és mondta, hogy alagul. A bicikliről leesett, nagyon megütötte magát. Aztán nagyon szerette a mindenféle madzagokat, meg ilyeneket, azokat már kicsit nagyobb volt, mindig gyűjtötte a zsebébe, és akkor jött a keresztanyja Amerikából, akkor azt mondta, hogy neki fogja adni a zsebbe összegyűjtött madzagokat, mert azok neki nagyon fontosak voltak, és ezt szerette. De mindig rossz evő volt, például megcsinálta azt, hogy anyukáik elvitték édesemlék Szombathelyre, ott megette a nagymamának az ételeket, megette. Itthon a lokedét például a levesben nem akarta megenni, ott szépen megette, de amikor mi átmentünk Kőszegre, szerintem egy pár napra, és amikor visszajöttünk, akkor már kezdte piszkálni a tányérból a nokedlikat, és anyukám mondta neki, hogy hát mi van, hát eddig meged, azt mondja, hát eddig vendég voltam. 4-es volt, elment Kőszegre télen egy 3 hetes ilyen téli táborba, mondták, hogy az már jót tesz neki. Hazajött, hát éppen olyan sovány volt, meg minden. És egyszer csak így 2 hónap múlva körülbelül nézem, ez a gyerek hájas. Hogy fordult ilyen hájhurkák voltak rá. Úgyhogy végül is 13 éves korában pocakos ruhát kellett neki vennem, mert olyan kövér lett, hogy hát én nem akartam elhinni. Iskolába bekerült, első osztályba, hát kis vékony volt, nyiszlet volt, nem volt 17 kiló, a tanítónő mondta, hogy hát jó lenne neki még egy évet várni. De hát ugye ez nem volt olyan egyszerű dolog, mert itt a Teforban havi váltás volt, én az iskolában heti váltásban dolgoztam. Na most a havi váltás, a következő évben ment volna iskolába, azt jelentette volna, hogy nagymamáiknak egyik nap az egyiket kellett volna őrizniük, másikat a másiknak, hogy amikor nem volt iskola, mert bölcsőd vagy napköziben meg nem vették fel őket, mondani, hogy a nagyszülők itthon vannak, ugye? Azok kötelesek vigyázni, hogy 70 évesek, ez nem volt érdekes. Tehát mondtam, hogy én ezt nem tudom megcsinálni, mert így legalább 2 gyerek együtt van iskolában, és amikor hazajövök, akkor legalább tudok vele foglalkozni, amikor akarok. Na de hát őt ugye nem igazán érdekelte az iskola, és a tanítónéni, aki nagyon aranyos volt különben, de ugye az évi után azt várta volna el tőle, amit az évi nyújtott az iskolában. De azt tudni kell, hogy az évi akkor ment elsőben, amikor én az Istvánnal itthon voltam. Tehát ugye én tényleg elsősokat tanítottam, tehát én tudtam mindent, hogy mind kell a gyerekkel foglalkozni, és volt rá időm, meg minden, hát az évi tényleg az első volt az osztályban. Hát a Tibi meg ugye nem. Mert elfelejtettem, hogy mit kell csinálni, megcsináltunk, mindent megcsináltunk, mert én tudtam, hogy mit kell megcsinálni. De elment az iskolába, és ha valamelyik gyereknek hiányzott, akkor odaadta nekik. Aki újságlapon kikeresett betűket, odaadta szépen a másiknak, mert annak nem volt, hát úgy gondolta, hogy akkor a sírt, vagy nincs, ő odaadta. Vagy valamelyik füzetét is odaadta, mert annak nem volt meg a füzete, odaadta a füzetét. És egész orán nem foglalkozott vele igazán a tanítóné, mert egy süket kislány mellé ültette, aki nem hallotta, amit a tanítóné, a Tibit meg nem érdekelt, a dolog jól elbírcsaftoltak, mint voltak, vagy 30-valahányan az osztályban. Ugye, itthon én, amit tudtam, azt belesúlykoltam, amikor éppen ráértem, de hát ha délutános volt, és én még este mit tudtam vele foglalkozni, ugye, és reggel megmentem iskolába. Szóval ez nem volt könnyű dolog, de tényleg nagyon szépen írt, az írása gyönyörű volt, meg mindenek. És meg hát az olvasásra sem volt, csak a matematika, hát az aztán nem volt. Akkor már majdnem betelt az ellenőrző, mert be volt írva, hogy ez sincs meg neki, az sincs meg neki, de mondom, meg volt neki, csak úgy elosztogatta.
És nagyon mondja neki, vagy mondom neki, hogy hát mondom, ide figyelj, hát már nem fog már beleférni több. Hogy azt mondja, hát van ott elég lap elől, azt mondja, miért nem ott kezdte a tanítónéni írni, hát csak itt kezdte, majd akkor írja előbb, ugye ott voltak az osztályzatok, de hát még el sem nem volt. De minden remek volt a válasz. Akkor abszolút nem érdekelte, hogy hány óra van, azt ne kérdezzük őt, azt nem érdekli. Akkor tanulta meg az órát, amikor kapott egy órát, akkor megtanulta fél nap alatt, hogy hogyan van az óra. Addig nem vele igazán baj, de megcsinálta a leckéket, de azt a pici kis buszt azt nem adta rá. Mindig, hogy tehát, hogy 5-ös legyen, az ritkán volt. A 4-es az megvolt, hát matekból abból kevesebb a matek, és hát akkor már fizika is ugye belejött, az már azért nem volt könnyű dolog, de hát mondtuk, hogy hát jó van, hát most matek, fizika, hogyha ez nem megy. Na és akkor nem is tudom, hogy hányadikban volt az, hogy oroszból meghúzták évvégén. Na hát azon nagyon ki voltam akadva, mert egyszerűen nem voltak olyan jegyei, és voltunk mindig ott voltunk mi a fogadórákon, ezeken, és semmilyen utalást nem adott a tanár. Fél évkor sem buktattam, és akkor évvégén a bizonyítványban megbuktatta matekból. Vagy oroszból. Hát akkor nagyon dühös voltam miatta igazán, és akkor fogadtunk mellé valakit, aki át, hogy egész nyáron kellett az orosz tanulni, és végül is átment. De tudom, hogy a fürdőkádban fürdött, és mondta nekem, hogy ő elmondja nekem a vakondot. És olyan humorosan és olyan szenzációsan jól adta nekem elő, amiket a vakondról tudni lehet, hogy én csak ájultam ettől, hogy nem is hallottam még sose így megnyilatkozni, szóval jó is volt, mert minden benne volt, de humorosan adta elő a vakondról. Akkor azt mondta, hogy ő matematika, vagy magyar történelem szakra akar menni. Egymásra néztünk, a papa ő tanár szeretne lenni, nem vettünk ezt szót csak szólni, csak egymásra néztünk, hogy mi ez. És akkor tényleg utána ráhajtott, ez azt hiszem akkor volt harmadikos talán a gimnáziumban, és akkor tényleg ráhajtott, és jó is volt neki a történelem meg a magyar jegyei, tényleg jók voltak, és akkor volt az, hogy a jelentkezésnél ugye beadta a jelentkezést, és akkor kijött, hogy a írásbeli 0 pontot ért, és nem vették fel, ugye, mert hát a pianistákhoz járt, nagyon le volt törve. Hát aztán akkor a Zoli bácsi ugye a jelen is szólt a Falemberű Zoli bácsinak, és akkor ő a könyvtárba behozta, és akkor utána volt az, hogy de ő még mindig mondta, hogy hát ő szeretne történelmi könyvtárszakra menni, tehát az egyetemre úgyse vették volna fel, ugye a pianista múltja miatt, és akkor én elmentem Szombathelyre tanárképzőre, ott a én osztályfőnököm, ő volt akkor ott a tanárképzőnek a igazgatója, és akkor én elmondtam neki, hogy mi volt, és csak azt mondtam, hogy én nem, semmiféle protekciót nem kérek a részére, de amennyiben az eredményeimiket felmutatott jók, akkor amiatt, hogy a pianistákhoz járt, emiatt őt ne érje hátrán. Egy pianista túrára, ugye, és akkor a nagy hátizsákkal, 17 kg volt a hátizsák, meg még a kondér rajta a zsákján, ezt az egész gyerek volt 30 kg. Aztán akkor hát már azért levették róla a kondért, és hogy akkor a Kemenes meg a Havas azt mondták, hogy igen jó szervező a túrán, hogy ott mindent el lehetett bízni, mindig nagyon megbízható volt a... Szia Tibi! Tehát ahol mi laktunk, a Rákóczi út 11-ben áldott jó gyerekek voltunk. Tehát rólunk tudni kellett, hogy a ház nagyon kedvelt minket, mindenkinek a szemefénye voltunk. Főleg ez akkor derült ki, amikor lakógyűlés volt, és hátul leosontunk a hátsó lépcsőn a lakógyűlés területére, az első emeleten lehasaltunk, és figyeltünk, hogy mi rosszat mondanak ránk. Volt egy nagyon emlékezetes példa, amikor véletlenül a 4. emeletről kiesett egy balta. Hogy ez hogy történhetett, azt nem tudom. Valószínűleg nem az emberekben szeretett volna a Tibi kárt tenni, csak a Vinettus balta dobálását próbálta gyakorolni, de hát véletlenül leesett az utcára, és ez a lakógyűlés elé került. De hogy én nem maradjak el a Tibitől, én ugyanezt megpróbáltam egy kávédarálóval, mert nálunk szeridebb felszerelések voltak otthon, hát az is kiesett, de az az 5-ről. Úgyhogy szépen ki voltak rakva egymás mellé a talált tárgyak, amiket behoztak az utcáról,
és ezeket ugye minden lakógyűléskor visszaadták az embereknek, és ennek általában 3-4 napos térdeplés volt a sarokban a következménye. Gondolom, Tibi, te tudnál erről mesélni, mint ahogy én is. A következő kis szemelvény az életünkből. Tibi és az én nagy kedvencem volt, az 5. emeleten lakott a Korcsog néni. Valószínűleg most is forog a sírjába, ahogy mi emlékezünk rá. Neki az volt a mániája, és mi ezt nagyon szerettük, hogy óránként mosta fel a folyosót, viszont üdes lábbal nem lehetett bemenni a lakásba, és ezért úgy döntöttünk, hogy egy kis borsot törünk az óra alá. Én nagy kémikus hírében álltam, mindig volt otthon különféle patikaszer, és elővettük a hipermangános dobozomat, és a kövek, amik a lépcsőházban, meg a folyosón a korlátok mellett vannak, azt teleszórtuk hipermangánnal. Na hát szegény Korcsog néni fölmosta a folyosót, lila volt, kék volt, barna volt, fehér volt, minden volt, majd 1 hétig el voltunk tiltva egymástól a Tibivel. Történetünk. Abban az időben mi folyton indiánosat játszottunk, Vinettut. Mikor ki melyik szerepkörben bújt, Tibi előszeretettel varázsolt különféle fegyvereket, újdonságokat a játék színterébe. Csinált magának egy kézigránátot, amire rátekert ilyen rózsapatronból egy szalagot. Ez úgy működött, hogy ha valaki után eldobta, akkor ahogy az kőre leérkezett, az egy hatalmasat durrant, és hogy megrántotta, a rózsapatronok, azok ugye folyamatosan durrogtak. Hát mit ad Isten, mi a 4. és a 5. emelet közötti lépcsőházba játszottuk ezeket, és hát éppen látom, fölfelé jönnek 2 szatyorral a Nóra néniék a gyerekkel, repül a gránát, minden borul, minden dől, Nóra néni nyakig vizes, palackok szét, tej folyik, gyerekek sírnak, úgyhogy jól sikerült az adnapi játékunk, újabb 1 hét büntetés volt. Egymás közötti rádiótelefont szerettünk volna létrehozni, és ez nagyon jól működött. Volt mind a kettőnknek szalagos magnetofonja, és kitaláltuk azt, hogy egy mikrofonnal, egy-egy oldali mikrofonnal, majd mi úgy fogunk tudni beszélni egymással, hogy én beleszólok a mikrofonba, a magnó kierősíti, lent egy hangszóró, meg ez hallható lesz. És ugyanígy vissza, és milyen jól fogunk tudni telefonálni. Éppen akkor egy felújítás volt a háznál, föl volt állványozva egészen az 5. emeletig a ház, és ez szerencse volt, mert meg lett bontva a külső homlokzat, meg lettek bontva a folyosó kövei. Na hát mi oda szépen betettük a kis vezetékünket, éjszaka kevertünk gipszet, én éjszaka kilopóztam, szépen befettem gipsszel, és hát másnap reggel azt tették észre, ugye, hogy megváltozott az építőipari terület, minden gipszes volt, mindenhol vezetékek lógtak, hát nem voltunk egy építőipari zsenik, nem nagyon sikerült ezt jól megcsinálni. Oltári botrány, keresték a művezetőt, majd az lett az egésznek a dolognak a vége, hogy ki kellett szedni a vezetéket a falból. Na akkor volt az, amikor én kiálltam az 5. emeleten a párkány szélére, az állványzatra, és akkor Tibi segítségével szedtük le ezeket a vezetékeket. Úgy, hogy a Tibi a 4. emeletről húzta lefelé, én az 5-ről toltam lefelé, apámék meg az ő papája figyelt minket, 2 hét büntetés volt a vége. Tibivel nagyon szerettünk állatkertbe, vidámparkba járni, ez a sztori az állatkerthez kötődik. Annak idején az állatkertnek a területén belül működött egy kis lovaskocsi, ahol lehetett jó pénzért kocsikázni, meg lovagolni. Hát mi a kocsit kevésbé szerettük, mi lovagolni szerettünk, úgyhogy bementünk abba a karámba, ahol ezt az egészet ugye egy segédlettel megtettük. Én mentem a kis köröket, szépen leszálltam, majd jött a Tibi, megfogták a lábát, fölsegítették, és már le is esett a túloldalon. Ennek némi karcolás, meg gyógyászati kezelés lett a vége, viszont aznap nem tudott lovagolni, úgyhogy most mondom neked, Tibi, hogyha gondolod, elvisztek a Tatterdárba, és lovagolunk egyet. Yeah! Tény az, hogy egyből nagy barátság alakult, természetesen akkor hát kik a gyerekek, nézzük. Ott volt az Évi, aki azonnal beszámolt róla, hogy neki már évek óta van a Sam, akit majd szintén meg fogunk ismerni. Aztán ott volt a Laci, kicsit tartózkodóan, és ott volt az Isti, aki mindenbe belement azonnal. Úgyhogy vele iszonyú gyorsan összeállárkodott az én Andris öcsém. És hát egyébként én is úgy viselkedtem vele, mint egy öcsikével. Lacival marhajokat beszélgettünk, és aztán hát kicsit szomorkásan vettem tudomásul, hogy nincs egy idősebb báty is itt a közelben. De hát aztán a srácok beszámoltak, hogy de van egy idősebb báty, és hogy már fog jönni, de hát most szegény dolgozik, mert ugye a könyvtárban dolgozik, a Széchenyiben.
Nem a múzeumban, hát én ott megyek el minden nap. Hát igen, a múzeumban. Jó. És hát tényleg megjött a Tibi a hétvégén, szóval attól kezdve szerintem egyre többször jött, ahogy csak el tudott szakadni a munkahelyről. És ettől kezdve volt az, hogy illetőleg ősztől kezdve, hogy akkor Weber gyerekek jöttek énekelni velünk együtt Kőbányára, tehát Saci, akkor te is 80 óta ismered a Tibit, ugye? Én akkor Debrecenben voltam. Tényleg. És már eleve szeptember elejétől, tehát mikor te először hazajöttél, akkor szembesültél azzal, hogy itt új fiúk vannak a csapatban. Elképesztő. Illetve kaptam egyszer levelet, mert ugye mindig leveleztünk, és kaptam egy levelet, és oda volt írva aláírásként, Weber Tibor, engem még nem ismersz. Hogy a 2 hetes királyréti nyaralás utáni évben mi nem kaptunk királyréti nyaralást, mert oda csak 2 évenként lehetett menni. Viszont mi igyekeztünk ezekben a köztes években a Gizella telepre eljutni a Lepencére. És Egressék is, és mi is megkaptuk a beutalót, viszont Weberék nem. De hát a 3 fiú nem adta föl a dolgot, úgyhogy a sátorra eljöttek ők is. És hát szerintem nem sokkal a kerítés mellett egy fél méterre körülbelül ott állt a sátor, és igazából a tábor területéről csak vagy együtt mentünk ki, vagy hát már este haza, amikor mindenki ment aludni. De gyakorlatilag ott is együtt nyaraltunk 2 hétig, és hát ez feltéteges volt, szóval kirándultunk, meg pingpongoztunk folyton, meg hát persze lepence, folyamatos lepencézés, naponta lehet, hogy 2-szer is, és néha itt, hogy a fiúk kapjanak egy vacsorát, úgy emlékszem, hogy ez az a nyaralás volt, amikor mosogat. És persze teniszezni is lehetett, Laci teniszezett a Vitrai Petivel. Ő is eljött egy napra, ő se volt beutalva. Tehát ez egy ilyen hely volt, ahova menni lehetett. Boldog-boldogtalan jött Lepencére, és nekünk is rengeteg vendégünk szokott közbe érkezni, de hát az állandó társaság ugye, ja, ki ne hagyjam a gitározás éneklést, mert ez is egy fontos része volt a napnak. Ez leginkább esténként, így éjszakába nyúlóan. Viszont volt egy érdekes eset, amikor egyszer elindultunk Lepencére szerintem. Egy szép nagy platán volt, ez még a tábor területén, és nagyon-nagyon szerettem a platánfákat, és ennek a platának így hámlott a kérge. Nagyon sok nagy kéreg volt rajta, és volt egy óriási nagy kéreg, darab 3 méter magasságban, de ezt sehogy nem lehetett elérni, tehát egymás nyakába ülve meg elkezdtünk keresni, hogy hol lett létra, nem volt létra. Tehát ez egy ilyen megoldhatatlanak tűnő feladat volt, viszont én ilyen mámorosan sóhajtgattam folyamatosan, hogy mennyi klassz dolgot lehetne ebből a kéregből csinálni, meg hát volt egy titkos gondolatom, hogy most kipróbálom a Tibit, mire képes, mit tesz meg. Akár az én kedvemért, de igazából nem pont az én kedvemért, hogy ő maga mi az, amit megold. Na, és el is felejtettük a platán, mentünk fürdeni, folyt a nap szokásosan, és nem tudom, hogy másnap vagy harmadnap, de jön a Tibi a nagy kéreggel, boldogan mosolyogva, hogy ez neki... Hát ezt nem kérdeztem, hogy szedte le, de leszedte. És hát, akkor én megtudtam, hogy hát igen, a csillagot is az égről, úgyhogy el is gondolkodtam ezen, hogy akkor mostantól ugye csak óvatosan bánni a fiú gyerekkel, mert érzékeny lelkű ember, és nem lehet ezt kihasználni. Na igen, hazatértem persze ezzel a kéreggel, és hát írtó sokáig ott volt a szobámban, ugyanis az én kreativitásom abszolút nem ért fel a Tibi probléma megoldásával. Tehát ő lehalázta nekem, de nekem nem volt konkrét ötletem, hogy mit lehetne mégiscsak csinálni. Ott volt, minden takarításnál beleütköztem, mert kidobni nem tudtam, tehát nem volt szívem, meg egyáltalán, szóval ez egy olyan értékes darab volt ott a szobában, hogy ja. Igen, és hát ezután a nyaralás után szerintem a következő év megint mintha
kirárít lett volna, de akkor már a társasággal annyira sokat voltunk együtt, meg jártunk táborba, meg sokféle kirándulásra, meg rengeteg éneklésre, hogy gyakorlatilag majdnem családtagok voltunk így egymásnak, tehát olyan szoros baráti társaság alakult ki, emlékszem, édesanyja meg is állapította, hogy úgy szeretjük egymást, mint a testvérek. Így volt, tehát úgy szeretjük egymást, mint a testvérek, pontosan. Hát aztán ebből alakult az egyik tábor utáni szép, lassú, óvatos folyamat, Saci és Tibi. De ennek a legelső lépcsője az volt, hogy nagy komolyan a tábor vezetői, vagyis az Előd és a Mihály voltak kb. 25 évesek, ők voltak a tábor vénei, megengedték, hogy a Saci és a Tibi egy táborba, vagyis egy sátorba aludjanak, mert nem volt. Azt hiszem, valahogy úgy jött ki, hogy nem. Lehet, hogy Saci ügyeskedett, ezt már nem ügyeskedett Saci. Tehát egyszerűen így jött ki. És hát olyan, Tibi megbízhatósága az abszolút 100%-osan közismert volt, úgyhogy rábízta Sacit. Akkoriban még féktelen gyereknek tudtuk, úgyhogy kicsit már szelídülő, de még mindig féktelen gyereknek. És hát ebből alakult ez a szép nagy család. Hát igen, a Tiborka is 50 éves lett. Én még nagyon jól emlékszem arra, amikor még csak 18 volt, és először megálltam az Országos Széchenyi Könyvtár kézirattárában. Az úgy volt, hogy én 5 hónapig Görögországban voltam egy ösztöndíjjal, és addig itthon maradt kollégákkal csak nagyon laza kapcsolatban voltunk, de azt tudtam, hogy fölvettek egy srácot, aki a PR-oknál végzett, és a Jelenics ajánlotta be, ami persze egy nagyon jó ajánlólevél volt, és a Vindis Éva rögtön fölvette a Tiborkát, talán látatlanban, de lehet, hogy azért megtekintette magának. Na szóval, amikor én hazajöttem Görögországból, egy hétfő reggel mentem be először dolgozni, és én voltam az első, és vártam, hogy jöjjenek lassan a többiek. Egyszer csak megjelent egy srác, rövid nadrágban, nagyon aranyos volt, és rögtön gondoltam, hogy ő az a fiú, akit fölvettek, és meg is kérdeztem tőle, hogy te vagy az új fiú, bazd meg. Amire lehet, hogy a Tiborka elájult, lehet, hogy mert a PR-oknál nyilván nem ehhez volt szokva. Hát szegénynek meg kellett szoknia a stílusomat, ami aztán a hosszú évek során egy kicsit kicsiszolódott, és kevesebb lófasz volt benne. De aztán a Tiborkákkal nagyon jól jött a kézirattárnak, és a Tiborkának is a kézirattár, és lehúzott ott 1980-tól kezdve, mert azt hiszem ez 80-ban volt, nem is tudom hány, szinte mai napig ott dolgozik, azt hiszem nem vált ki véglegesen a könyvtár kötelékeiből, hanem csak egy kicsit elment a nagy politikába, és ott is nagyon sikeres, és hát kívánom neki, hogy még legalább 50 évig ugyanilyen legyen. Megfejelve a Sacival, meg a rengeteg Rajkóval, akik már unokákat is kreálnak. Úgyhogy a Tiborka az egy sikertörténet. Kollégájával együtt az felejthetetlen volt számunkra. A belvárosi templomban volt, de lehet, hogy erről már esett szó. És hát nagyon nagy izgalommal mentünk oda a templomba, délután 2-re vagy 3-ra szombaton,
és leültünk, egy kicsit hideg volt, aztán telt múlt az idő, nem történt semmi, de egyre hidegebb lett. És amikor már 2 vagy 3 óra eltelt, akkor megtudtuk, hogy a plébános úr elfelejtette az esküvőt, de aztán egy komoly várakozás után mégiscsak megtörtént az esküvő. Amint ezt a rajkók is tudják bizonyítani. Elnézést, de én így szoktam mindig kérdezni a Tiborkától, hogy na, hogy vannak a rajkók. És szóval megtörtént az esküvő, és máig is élnek, ha meg nem, stb. Éljen a Tiborka, és az egész családja bis 120-ig. Sose hittem volna, hogy megérjük ezt az 50 éves évfordulót. Sziasztok!